Mit jelent az értékelés? Hogyan születik a döntés? Az értékelés az a folyamat, amelynek során a benyújtott pályázatok közül kiválasztják azokat, amelyek támogatást kapnak. Ez a folyamat sokkal struktúráltabb és szigorúbb, mint azt sokan gondolják. A pályázatokat független szakértők bírálják el, akik különböző országokból érkeznek, és meghatározott szempontok alapján értékelik a projekteket. Ez azért fontos, mert biztosítja, hogy a döntés szakmai alapon szülessen meg. Az értékelés során több fő szempontot vizsgálnak. Az egyik a szakmai minőség. Ide tartozik, hogy a projekt mennyire jól megalapozott, mennyire világos a célja, és mennyire koherens a felépítése. A másik a megvalósíthatóság. Az értékelők azt nézik, hogy a projekt reálisan végrehajtható-e a rendelkezésre álló idő és erőforrások mellett. A harmadik kulcselem a hatás. Ez gyakran a legnagyobb súllyal szerepel. Az értékelők azt vizsgálják, hogy a projekt milyen változást tud elérni, és ez a változás mennyire jelentős és széles körben értelmezhető. Fontos megérteni, hogy az értékelés nem önmagában történik. A pályázatokat egymáshoz viszonyítva rangsorolják. Ez azt jelenti, hogy nem elég jónak lenni, a többiekhez képest erősebbnek kell lenni. Ezért fordulhat elő, hogy egy szakmailag korrekt pályázat sem kap támogatást, ha vannak nála jobbak. Az értékelés tehát verseny, és ebben a versenyben azok a pályázatok a sikeresek, amelyek világosan, logikusan és meggyőzően mutatják be, hogy miért érdemes őket támogatni. A következő, egyben záró részben azt nézzük meg, hogy mit jelent a fenntarthatóság, és miért kulcsfontosságú a hosszú távú gondolkodás.